Gyerünk fiatalok! Saklatom adjunk lász! Halt! Zsikata! Erik! Erik! Egy HP-m van. Ez így csak azért érzetú, mert mindig külön kóvályok. Faszomat. Az biztos. Remélem erre kell menni. Hát kurvára. Hoppá. A Ugorj picsába! utána. Valaki visszadobja tesó nekem dolgokat. Gyere, dobhatod. Na gyere, elkapom. Oh, Isten! Főleg ha lehányod. Azt! Még ami el tud kúródni, bazd meg. 4000 tesó! A Suicide Bomb szerintem. Amúgy szerintem is. Nyom meg, tesó! Remélem nem kaptak már levegőt a réten. Hát tényleg nem! Hányjál már még! Tokorodj már innen! Ne! DBB! Szép, te sem üdös 1003. Rosszul csinálod. Na így kell. Találzom magamat! Jó, jó, hajrá! Működik. Kell nekem egy stamina. A kurva örök. Jó. Jobbra, egyenesen, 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 jobbra. Hátra, hátra, jobbra, balra, balra, balra. Hussoljon át a kács, nem Balra. lehet irányulni. Ez az, egyenes, most csak egyenesen Ne sétálj. beszélj! De igenis le. Menj be a fal mögé. Na, még jobban. Ne beszélj már, takács, mondom! Kecet, nem értesz magyarul, bazd meg, téged elrontott a szülés? Segíteni akarok, mert különben nem találsz haza. Mi az, hogy segíteni akarsz? Az, hogy ugyanazt folyamatosan... Hadd oda, hülye fejembe! Jó, geszi vagyok, van még geszi, van még valahol. Már kábel, baszol.